Sziasztok, Melvin és Albert vagyok, az országos bajnokságnak a második fordulójának harmadik tesztje. Nem hoztuk gépre. Magadnak is tegyél amit. Hogy? Várjál. Tarts fel oda. Szuper. Jó. 3, 2, 1, mehet! Tíz. 15. 9. 20. 25. 30. Ja, nem bánom. 5. 9. 40. Meg vagy? Oké. Okay. Még a mostani már úgy az. 30 darab. Van olyan része, amit szeretek. Tíz. Húsz. 5. 8. 9. 30. Oké. 30 szakítás. Gyere át ide. És akkor kellett, hogy én indultam végre. Csak ugye mi tegnap is keltünk, fél hatkor megnézve, és főre tudod, mikor lehetett volna. És tegnap is akkor kellett, amikor mi indultunk a párszalokra. 10. Én ezért szeretek ilyenkor jönni, mert ha otthon maradok, akkor csinálok semmit fél 10 előtt. Itt meg legalább már fölpörgök, hazamegyek, fölpörgök, lehet sok. 9. 20. Inkább ugye elkülálni. 22. Neki ugye van amúgy egy betegség, amit csinál. 25. Akkor világos csinálja. 6. 7. 8. 9. Oké. Nagyon régi nagyon nem régen, nem akarok régen. De mondom, hogy nem kell. Nagyon nem sikerült rábeszélni, úgy hittem, mondom, találtam egy tökös magát. Mondom, menjünk el, próbáld ki. Akkor lehet tudja, hogy amúgy ezt lehet így. Tehát, hogy nem kell idő. 10. Kínlódós legyen. 2. 3. 4. Gyere. 15. 6. 7. 8. 9.
20, mert a szakítás. Öt. 7. 8. 9. Gyere, gyere. 10. 11. 2. 3. 4. 5. Azaz 6. 7. 8. 2. 9. Még 1. Jó. 10-10. Hat. 7. 8. 9. Jó. Kettő. 3. 4. 5. 6. Gyere, gyere. 7. 8. 9. Oké. 40 fa alapba, gyere. Egybe. Nem, nyelvesítem a harcot. De amúgy még mindig tudtam. Fejbe, amúgy. Figyelj, ne essz szét. 4-nél vagy. 5,5 perc, gyere. 9. 10. 12. Gyere, gyere. 4. 15. Gyere, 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 gyere. 6 percnél vagy, gyerünk. 16. Figyelj. Most nem meglepődtem magam. 8. Tavaly például 9. volt ilyen jó élmény ez a szokató. 20. De ugye tavaly nem is csináltam semmit. 2. 23. Gyere, gyere, 17 van még, gyerünk, 6 percnél vagy. 24. 25. Gyere már! 26. Gyerünk. Gyere, Betty! 7. Azaz, 8. Koncentrál, gyerünk. Ügyes vagy! 29. 30. Ez az! 30-nál vagy még mindig, gyere. Gyere! Én nem járok. Gyere, gyere, gyere! Tudod, hogy szoktad mondani, ne állj meg! 2. Gyerünk. 3. Mindjárt vége. 34. Gyere, gyere. 35. 6. Gyerünk. 7. Még 3. 8. Ügyes vagy! 9. Még egyet. Nem! 40. Jó. Akkor 7 perc kereken.